Volt egyszer, hol nem volt, volt egy ország, Magyarország. Száz évvel ezelőtt, a sebesség századában, a magyarok egy állatkertet építettek országuk fővárosában, amelyet egy műheggyel szerettek volna még szebbé tenni, mivel hallottak egy Hagenbeck nevű német cirkuszigazgatóról, aki Hamburgban hasonlót épített. Parázsvita kezdődött az építészek között, hogy melyik hegyről készítsenek másolatot. Egyesek Noé tiszteletére, illetve az emberek állatokkal való szolidaritásának jeléül az Ararátot javasolták. Miközben mások a Sínai hegyért lobbiztak, mivel az számos szent könyvben említésre kerül. Olyan is volt, aki a Monteverest mellett kardoskodott. Végül a Kárpátok egyik bércét, az Egyes kőt választották, ami Erdélyben található, mely vidék akkortájt Magyarország része volt. Átjöttem a királyhágon,
Ezt a vidéket egyesek nagyon magyarnak tartották, ám e nézetet annak lakói nem osztották mindannyian. Mivel közülük számosan egyáltalán nem magyarok voltak, hanem románok, szászok, zsidók, szerbek, cigányok és egyéb népek, akik viszont mindannyian erdélyinek tartották magukat. Az állatkert építésének egyik vezető építésze, akit Kós Károlynak hívtak, ott született egy német-osztrák-francia gyökerekkel rendelkező családba. Népi elemeket felhasználó építészeti stílusát hitelesen magyarnak tartották, miközben ő ugyanazt erdélyiként határozta meg. Megkeresem, megtalálom az én kedves tárcsámat. Nem sokkal a műhegy építése után az ország beszállt az első nagy háborúba, és vereséget szenvedett. A békeszerződés eredményeként az ország bizonyos területeit, beleértve Erdélyt is, más országokhoz csatolták. Gyönyörű vagy Magyarország, gyönyörűbb, mint a nagy világ. Ekképpen a mintául szolgáló eredeti hegy is megszűnt az ország része lenni, és az emberek között egy pletyka kezdett elterjedni, mely szerint a műhegy valójában igazi és természetes módon képződött. Az ország területének zsugorodása egy geológiai tolóerőt eredményezett, és ez a budapesti állatkert közepén kiemelte a nagy sziklát. Ezen elmélet egyik híve a külügyminiszter volt, foglalkozását tekintve földrajztudós.
Részt vett a béketárgyalásokon, majd később miniszterelnökként 2 antiszemita törvényt írt alá. Mindent vissza, mindent vissza, mindent vissza. Vissza a szép felvidékünk, minden hegyét, földjét. Vissza a dús erdeinknek, minden egyes tölgyét. Egy erdélyi író, akit háborús bűnösként halálra ítéltek, írt egy könyvet, Adjátok vissza a hegyeimet címmel, amely később a 2 korában sikerkönyvé vált. Vágvölgyében magyar nóta száll a magas égnek, s a Kárpátok ormain még őrtüzeink égnek. Nyitra ipoly s a kis hernád, vize ma még tiszta, de piros lesz, ha nem kapunk mindent vissza. A város a gyászolók fájdalmának enyhítése érdekében egzotikus állatokkal telepítette be a műhegyet. Mivel a nagy földzzsugorodás miatt sok magyar reked kívül az országon, és szokásaik, ruházkodásuk, használati tárgyaik nagyon hiányoztak a nosztalgia által elvakítottaknak, ezek azt javasolták, hogy hozassanak és állítsanak ki erdélyi családokat az állatkertben. Átmegyek a királyhágon, elhozom a futárcsákom, én teremtőm. Az egyik első oda telepíteni szándékozott család az éjjagazdálkodóé volt, akinek otthona a bivajházhoz szolgált mintául. Mikor e tervekről Kós Károly értesült, felháborodása jeléül megalapította a transzilvanizmus nevű mozgalmat, amely egy Magyarországtól és Romániától független régió kialakítását célozta meg. Kikiáltotta a Kalotaszeg köztársaságot. Ám a több nemzetiségű kisállam létrehozására irányuló kísérletei sikertelenek maradtak. Az állatkerti erdélyiek gondolatát Hagenbeck nagy csodálója, Horthy Miklós kormányzó is felkarolta, aki átmenetileg újra gyarmatosította a régiót. Azonban kezdeményezését a második nagyháború háttérbe szorította. Így nem maradt fönn adat arról, hogy a terv valaha megvalósult-e vagy sem. A kiállított embereket megvizsgáló kormányzót mutató egyetlen felvétel hitelessége vitatott. Átmegyek a királyhágon, elhozom a futárcsákom. A közelmúltban, a tornyok bukása után 10 évvel, Budapesten elkezdődött a Nagyszikla felújítása. És egy falra vésett szöveget találtak a műhegy egyik eldugott barlangjában.
Ezt egy Erdélyből származó írásformával, rovásírással írták. Egy szakértőt vittek titokban a helyszínre, hogy lefordítsa a feliratot. Látogatása után néhány órával a feliratot megsemmisítették, és a fordítónak nyoma veszett. A ruháit viszont megtalálták, és visszaszolgáltatták családjának. Az egyik zsebben egy papírfecnit találtak, amin ez állt: "Basszatok meg a műhegyeiteket!" Átjöttem a királyhágon, elvetett a futárcsákon. Én teremtőm, merre menjek, hol találom, merre menjek, hol találom az én kedves futárcsákon.